Nehezen nyílnak meg a finnek, és nem tudnak beszélni. Mindenféle apróságról nem is szoktak, de az érzelmekről még kevésbé. Mondjuk egy élet során egy állandó partnernek háromszor mondják el azt, hogy szeretik. Egyszer, amikor megkérik a kezét, mondjuk egy férfi esetében megkéri a nő kezét, amikor megszületik az első gyermeke, és a halálos ágyon harmadjára, vagy már amikor meghalt a társa. A cselekedet van az érzelmek fölött. Sziasztok! A Szingliből pár 64. részét hallhatjátok. Megígértem, hogy hozom majd a finnek ismerkedési szokásait, aztán kicsit elkalandoztam jobbra-balra, de itt vagyok most ezzel a témával. Hogyan ismerkednek a finnek, avagy ki kezdeményezzen, a nő vagy a férfi? Az ismerkedés során természetesen. A nevem Nolszat Mária Enikő, párkeresési tanácsadó vagyok, író és személyiségfejlesztő mentor. Akkor kezdem a finnekkel. Nagy vonalakban elmondható róluk az, hogy ugyanúgy ismerkednek, mint a dánok és a svédek, ami igaz, tehát ezekre a skandináv országokra, az igaz a finnekre is. A finnekről amúgy rengeteg anyagot találtam, nagyon sokat, ismerkedést, meg finn életstílust, mindenféle videókat. Gondolom azért, mert elég sok a külföldi, aki ott él Finnországban, mi más értelme lenne, és van rá érdeklődés, meg kereslet. Ezek a videók igaz, hogy angolul voltak, de tömény anyag volt, sokkal több, mint a dánokról, illetve a svédekről. Szerintem majd még egy része lesz ennek a finn randis témakörnek. A kulturális különbségek közé, ami a más európai országokhoz tartozik, az az, hogy a hidegek, a finnek ismerkedésbe, józanok, józanul hidegek, szóval nekik is kell egy kis ital és buli és hétvége ahhoz, hogy ismerkedjenek. Zárkózottak, akkor zárkózottak, amikor hétközben van, napfény és ruhában vannak, mert hogy ez az egész zárkózottságuk ital hatására, illetve a szaunába, pucéron eltűnik. És érdekes, meg paradoxon az, bocsánat, hogy néha itt akadozok, de vannak olyan jegyzeteim, amiket már régebben írtam le, aztán nem teljesen emlékszem, de hogy a civil emberként meg a hétköznapokba zárkózottak, ugyanakkor fizikailag tök könnyen belemennek az egy éjszakás kalandokba, sok mindenkivel megteszik ezt, meg sokan így élnek, és ez nem ciki, és nem szégyen, 30 plusz évesen se, sőt 40 plusz évesen se, és dívik náluk a hookup kultúra, úgyhogy szerintem a finnek az a terület, ahol egy férfi nagyon jól jár, egy férfi paradicsom tulajdonképpen, mert nem kezdeményeznek a finn férfiak, a nőtől várják el, a nő kell minden időt, figyelmet, energiát beletegyen mind a kapcsolat kezdeményezésébe, mind a kapcsolat fenntartásába. Úgyhogy szerintem ideális terep azoknak a férfiaknak, akik valami miatt nem hajlandóak, és elutasítják azt, hogy belelépjenek a férfi erejükbe. És ezt nem bántásból mondom, de egész egyszerűen van értelme így kikacsingatni, meg megnézni, hogy más nemzetek hogyan ismerkednek, mert sok következtetést, konklúziót levonhatunk. Például ahol a nők kezdeményeznek, és amiatt ugye, mert hogy női egyenrangúság, meg férfi egyenrangúság, egyenlősdi, stb. Ott van ez a hookup kultúra, az egy éjszakás kalandok, és ott van sokkal több vállás, sokkal instabilabb kapcsolatok. Igazából a hagyományos férfinői szerepek ahhoz járulnak hozzá, hogy stabilabb párkapcsolatot hozzunk létre. A családcentrikusabbat, nem arról beszélek, hogy legyen a nő alárendelt, hanem hogy
mégiscsak a férfi legyen az a férfi energia, a nő pedig a női energia. Tegnap láttam egy ilyen kis bugyuta filmet, a Tökéletes család, egy spanyol film volt, bocsánat a zárójelért, de úgy érzem, hogy ide tartozik. Adva van egy tökéletesnek tűnő család, a fiatalember családja. Egyke, az anyja mindent megtesz, gazdag nő, csinos, szép, 50 pluszos. És adva van egy ilyen proli munkás osztálybeli madridi családnak a lánya, a két fiatal egybe akar kelni, és a két család találkozik. A lány családja közönséges, hangos, de őszinte, nyílt. És házasodni készülnek a fiatalok, elengedhetetlen, hogy a két család találkozzon, és megmutatkozik a szüleik házasságának a dinamikája is. A fiú anyja magányos ebbe a szerepbe, ahol felépített egy tökéletes családképet, jó munkahely, gazdagság, külsőségek, kihűlt párkapcsolat. A lány családjánál meg az van, hogy a férfi, az apa kicsit művész, a nő pedig férfias energiákat mozgat meg valamilyen szinten, mint buszsofőr. De ez a Hát a film során derül ki. Amit ki akartam domborítani az az, hogy amíg kísérgetik a szülők a fiatalokat, és csak az egyik szülő aktív ebben az egészben, azaz a gyereknevelésben, a lány családjában az apa, a fiú családjában az anya, kezdenek összemelegedni a fiú anyja és a lány apja. És ott van ez a kemény, szép, gazdag nő, a fiú anyja, aki tulajdonképpen maga előtt is titkolja, meg rácsodálkozik, hogy hogyan tud begerjedni egy maszkulin férfi energiára, aki hajnalba aprítja a fát az udvaron, meztelen felsőtesttel. Szóval a férfinak meg nyilván az a vonzó, hogy egy elérhetetlen nő, a nőiesség megtestesítője, akit nem is ismer, meg új az egész. De visszatérek a finekre. Szóval a nő kezdeményez náluk, és ez nem veszi ki jól magát, és hogyan válnak erről a finn nők? Nem akarom belevinni annyira a saját gondolataimat, maradjunk a finneknél. Inkább külföldi férfiakkal ismerkednének a finn nők, elégedetlenek a finnekkel. Van, akinek oké a finn, de általában olyan 70%-ban a megkérdezett lányok a 20-ból, mondjuk 15 úgy döntött, vagy úgy válaszolt, hogy ő inkább külföldivel barátkozna. A finnek zárkózottak, azt mondják, hogy a külföldiek jobbképűek, érzelmesebbek, a svédek, az arabok, a spanyolok, szociálisabbak, a görögök is jók, kedvesebbek, és az angolokat is szeretik. A finnek a nem igazán szeretnek kommunikálni, és akikkel barátkoznak, azok szintén finnek, nem annyira nyitnak, legalábbis a férfiak. Azt mondják, hogy a leginkább a személyiség a legfontosabb, és a kedvesség egy férfiban. Meg tetszenek nekik a sötét, barna bőrű, egzotikus férfiak. Én azt gondolom, hogy nagy mértékben a média és a Netflixes filmek népszerűsítik. Európában mindenhol jobban kimutatják az érzelmeiket, mint a finnek. A külföldi férfiakat érdekesebbnek tartják a finnők. A, aki finnt választ, az előnyben részesíti a kényelmet és a biztonságot.
Amerikára azt mondják, hogy sokkal vallásosabb és konzervatívabb, mint a finnek. A finnek hajlandóak, és gyakran egész életükben külön élnek, úgyhogy párkapcsolatban vannak egymással. Amerikában anyagi szempontok miatt is házasodnak, mert az adózás úgy van beállítva, hogy könnyebb megélni akkor, hogyha házasok, hogyha egy házat tartanak fent, vagy egy lakást. A finneknél pedig ilyen problémák nincsenek. Az alkalmi együttlétek Finnországban nagyon gyakoriak, sokkal inkább, mint Európában. Nem gáz az, hogyha egy nőnek gyereke van, ez teljesen megszokott, és nem szoktak hamar gyereket vállalni a korai 20-as évekbe. Az a jellemzőbb, hogy 30 fölött. Az se gond, hogyha bárkitől van a gyerekük, szóval nem ítélik meg egymást emiatt. Életük során több férfival vannak együtt, de csak szóval abba mennek bele, meg azt tartják etikusnak, hogy ha egy férfi egyszerre egy nővel randizik, szóval ilyen, a, még az ilyen párhuzamos randikat is elítélik, hanem egy valakivel, és akkor, hogyha ez nem működik, akkor jöhet más. 25 év fölött nem adnak fogamzásgátlót, vagy nem írnak fel. Nyilván ennek az lehet az értelme, hogy az állam akarja, hogy szüljenek. De valahogy mégiscsak megoldják, mert nincs olyan sok gyerek. Egy kávézás a finnekkel, vagy egy finnel nagyobb ügy, mint meghívni valakit magához, egy finn magához hamarabb meghív valakit, mint hogy kimenjen vele egy kávéra. Sőt, úgy is meghívja, hogy még csak nem is próbálkozott nála, még csak meg se csókolta, meg se fogta a kezét, de már felhívja lakásra. Kint nem mutatkoznak azért, mert akkor ugye bárki megtudhatja, hogy kapcsolatban vannak, amit sokáig titkolnak. Azt mondják a finnek, hogy kevesen vannak, ezért nincsenek ilyen kitételek, hogy az exek nem barátkozhatnak egymással, vagy barátnak a volt exével nem barátkozhatnak, mert akkor igazából nem lenne már kivel kapcsolatot kialakítani. Amerikában van egy ilyen tiltás, hogy a barátnő volt barátjával nem jön össze a hölgy, meg ilyen kis egymást védő kitételek, a finneknél ilyen nincs. Mivel egymás közt barátkoznak inkább, ezért nehezen fogadnak be külföldieket, leginkább sehogy. Az alkalmi kapcsolatok az ismertebbek és a megszokottabbak, és nem az elköteleződés, nagyon önállóak, és éppen ezért magányosak. Több az önálló finn, mint a pár. Nem mennek férjhez korán, nincs pénzgondjuk, ezért nincs az, hogy ez alapján kell válasszanak a házasság, illetve a gyerekvállalás kapcsán. Tehát a férfiak nem kezdeményeznek, a finn lányok leírása alapján bunkók, részegek, nem bókolnak. Általában a kapcsolatok hookuppal kezdődnek, azzal, hogy felmennek egymás lakására. Ezzel én egészítem ki, nem voltam még náluk, a finneknél semmilyen a személyes tapasztalatom nincs. De azt gondolom, hogy logikusan azért viszik fel egymást, mert egy, meg vannak szokva a meztelenséggel a szaunába, ott mindenféle fal leomlik, ott nyíltabban megnyílnak érzelmileg is, és vannak koedukált szaunák, ahol férfiak, nők együtt vannak, és ismeretlenek is, vannak ilyen publikus szaunák. Ez az egyik. A másik pedig az, hogyha olyan erős náluk a szociális háló, és egyfajta magasabb szintű kommunizmusba élnek, akkor mindenkinek körülbelül ugyanannyi van. Tehát nincs az, hogy most magamhoz felviszek valakit, akkor felméri az én anyagi helyzetemet, aranyások kíméljenek, hasonlók, szóval ez náluk nem lehet probléma.
meg valószínűleg biztonságos valamennyire, szóval nincsen az, hogy veszélyes lenne felvinni egy férfit, vagy felmenni egy férfihez. Benne vannak a nők is, ha pedig nincsenek benne, akkor a férfiak ezt tiszteletbe tartják, úgyis kapnak más nőt, minek erőlködjenek annyira, nem annyira agresszívek, mint mondjuk Kelet-Európában megtörténhet. Nehezen nyílnak meg a finnek, és nem tudnak beszélni. Mindenféle apróságról nem is szoktak, de az érzelmekről még kevésbé. Mondjuk egy élet során egy állandó partnernek háromszor mondják el azt, hogy szeretik. Egyszer, amikor megkérik a kezét, mondjuk egy férfi esetében megkéri a nő kezét, amikor megszületik az első gyermeke, és a halálos ágyon harmadjára, vagy már amikor meghalt a társa. A cselekedet van az érzelmek fölött, zavarba ejtőnek érzik azt, hogy megnyíljanak, főleg a férfiak. Nem tudnak flörtölni, mindent a nő kell csináljon. Ugyanakkor ez az érdekes, és ezért mondom, hogy hasznos így összehasonlítani a különböző népek ismerkedési és párkapcsolati kultúráját, mert levonhatunk belőle a ilyen általános igazságokat, amik minden esetben ugyanoda kanyarodnak vissza az evolúciós pszichológiához. A nők vágynak arra, hogy a férfiak kezdeményezzenek, bókoljanak, virágot kapjanak tőlük, és nyitottak legyenek a beszélgetésre, illetve meghallják a nőket, amit mondanak. Tehát a nők mindenhol ugyanúgy működnek. A belső igazságunk nőként az a kapcsolódásra van húzalozva, azért kiáltunk, sikoltunk, figyelmet akarunk magunknak, hogy észrevegyenek, figyeljenek ránk, megvédjenek. A finneknél kell fizikai távolság is, amikor találkoznak egy liftben, nem beszélgetnek, nem spontának. Ugyanakkor mondom, hogy ezek a falak, amikor a részegek leomlannak, amikor összefekszenek egymással egy éjszakás kalandra, leomlannak, amikor a szaunában vannak, akkor megint csak nincs helye ezeknek a távolságoknak. De ahogy látjuk, megtörténik a kapcsolódás fizikai szinten, de ugyanakkor nagyon sok idő kell ahhoz, hogy érzelmileg beleengedje magát egy finn a kapcsolatba, és ez inkább a férfiakra vonatkozik, de a nők is ugye ebbe a kultúrába vannak, úgyhogy rájuk is például nem tudják a bókokat fogadni a nők. A fiatalok már nem isznak annyira, mint az idősebb generáció. A vállásokat nem ítélik el, az se, hogyha valaki egyedülálló anya, és randizik. A nők nem mindig és minden esetben várják el azt, hogy a férfiak fizessenek nekik az első randin, de jól esik minden nőnek, és előnyt jelent, hogyha egy férfi vállalja azt, hogy fizet, mert hogy ez nem a pénzről szól, hanem az udvariasságról, az úriemberségről megint ugyanoda juthatunk vissza, ami az evolúciós pszichológia, hogy a férfitől várja egy nő azt, hogy megvédje, hogy egy erős háttere legyen, akire rábízhatja magát. A, az online ismerkedés az, ami a legelterjedtebb náluk is, vagy a kocsmában szedik össze egymást, de az online ismerkedésben ugye csak a fizikai megjelenés az, ami számít, és a személyisége valakinek csak a valós életbeli találkozásból jön le. A nők lojálisak. Ez érdekes. Szóval a nők el is várják az őszinteséget, és ugyanakkor hűségesek és kitartóak a párjuk mellett. Minden a megkérdezett finn nő azt mondta, hogy a személyiség a legfontosabb számára, és itt a kedvességet emelte ki, valamint a férfias megjelenést, ami a sportosság. Az, hogy intelligens legyen, az másodlagos. A finneknél nem szokás, és a ferde szemmel nézik azt, aki
dicsekszik azzal, hogy milyen van anyagiakban, vagy jó autója van, vagy mondjuk sportban kiemelkedő professzionálisan sportol. Ezeket ilyen a tanult a szerénységgel leplezik. Van igény arra is, hogy intelligens legyen egy férfi, és magabiztos, ne nyomuljon nagyon, és legyen érzelmes és magas. De a magas és az intelligens az sokkal hátrább van a sorrendben. Az első a kedvesség, a második a sportosság, és a harmadik a magabiztosság, valamint az érzelmi elérhetőség. Elvárják a nők a férfiaktól, mint mindenhol a világon, hogy tegye bele az energiát az udvarlásba és az időt, hogy kommunikáljon, hogy legyen a védelmező, óvó, udvarias és barátságos. Azt mondják, hogy nem szeretnek online ismerkedni, ez a 20-as korosztály, és főleg a nők, hogy hol lehet mégis ismerkedni. Ezek ilyen praktikus tanácsok azoknak, akik mondjuk férfiként Finnországba készülnek, vagy akár nőként is. Még azt is akartam mondani, hogy a férfiak ugye nem kell beletegyenek erőfeszítést az udvarlásba, és még pénzük se kell legyen, úgyhogy ez ideális a feminista férfiaknak ez a terep. Tehát kültéri vásárokon nyáron lehet könnyen ismerkedni, hogy leülnek egy asztalhoz beszélgetni, de hát ezek inkább ilyen, ahogy az amerikaiak vagy angolok mondják, small talk, felszínes beszélgetések, nem tudom, hogy ez el tud-e mélyülni. Aztán vannak konferenciák, ahol a különböző szakmabeliek találkoznak, ezt már úgy gondolom, hogy a hasznosabb. Aztán az egyetemeken, az egyetemi összejöveteleken azt sokan mondták, angol fiatalok is és finn fiatalok is, hogy ott szeretnének párt találni maguknak az egyetemeken. Akkor a szaunákba lehet ismerkedni. Vannak ilyen közösségi oldalak, ahol egymásnak felajánlanak segítséget és kérnek segítséget. És lakóközösségeknél vannak közösségi ügyek, hogy együtt kertészkednek, utána meg elmennek valahova, miután végeztek a kertészkedéssel, vagy azzal a fizikai munkával, amit éppen csináltak, elmennek egy szaunába, vagy egy kocsmába. Ja, viccesen, de úgy fogalmaztak az egyik videóba, hogy úgy néz ki náluk egy párkapcsolat kialakulása, hogy addig fekszel össze valakivel, amíg rájössz, hogy kapcsolatban vagy vele. Tehát mondhatjuk azt is, hogy a barátság extrákkal ból szokott kialakulni a párkapcsolat. Ez Magyarországra azért nem így van, tehát vannak kulturális különbségek, és én azt vettem észre, hogy oké, hogy itt a finneknél a hookup kultúra ki van emelve, és hogy lazák úgymond az ilyen erkölcsi vagy szexuális szokásaik, és hogy a szexet az élet természetes velejárójának, egy szabadidős tevékenységnek fogják fel, de mit is akartam ebből kihozni? Hogy, hogy nem mindenki csinálja ezt, ezt akartam kihozni. Tehát nagyon nagy arányban a nőknek legalább 80%-a a hagyományos ismerkedést, fokozatosságot, megbízhatóságot, majd összefekvést tartaná jónak. Lehet, hogy ebből, mit tudom én, még 40%-a beadja a derekát, és mondjuk marad 20-40%, szóval kevesebb az, aki a hagyományos ismerkedés mellett kitart, a nők körében mondom, nyilván a férfiaknak kedvez ez a terep, miért utasítanák vissza. Ha egy nő ott van, elérhető, felkínálkozik, megkapja, hát nincs ilyen a férfi programmal, ez kb. Ellentétes lenne.
de hogy a minden országban, függetlenül attól, hogy mi az ismerkedési, párkapcsolati kultúra, vannak ilyen és olyan emberek is. A finneknél is vannak olyanok, akik először barátok, és abból alakul ki a párkapcsolat, és van akiknél az egy éjszakás kalandból. Tehát nagyobb arányban van a finneknél olyan, akiknél az egy éjszakás kalandból alakul ki a hosszú tartós párkapcsolat, és a kevesebb van olyan, aki barátsággal indít, de én azt gondolom, hogy mindenképpen az az egészségesebb, mert hogy hány egy éjszakás kaland kell, amíg aztán valakinél azt mondod, hogy oké, nála megállok, nem tovább. És a szex ilyen szintű profanizálása szintén nem segíti a hűség megtartását, a kapcsolat elmélyülését, az exkluzivitást, tehát egy csomó olyan értéket, ami a párkapcsolatnak alappillére kell legyen. Nincsen a nyomás a fineknél, hogy találj magadnak párt, nincsenek elvárások, nincsenek szabályok, épp azért tök kaotikus, meg megfoghatatlan, meg nehéz kiigazodni benne. Amikor ezeket az interjúkat néztem, akkor sok külföldit is megszólaltattak, akik abszolút nem ezt várják el. És mondom, hogy a finn nők is, hogyha beleismernek ezekbe a dolgokba, másra vágynak. Olyanok, egy hasonlattal fejezem be, ezt egy finn mondta magukról, a finnekről, sőt, talán kettő finn is mondta, hogy olyanok, mint a kókusz, a, hogy kemény a fala, és hogyha áttöröd kitartó munkával, akkor már jó a finnekkel együtt lenni, meg könnyű, meg kellemes. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!